Sziasztok, Baranyai Dávid vagyok az RLP Higiénia képviseletében, és Vencel Katával fogok beszélgetni, aki housekeeping szakértő, különböző területekre, főként szállodai különböző területekre a takarítási témában képez ki szobalányokat, és erről a szolgáltatásáról fogunk beszélni, hogy ez hogy alakult ki, ami szerintem egy szállodaigazgatónak borzasztóan izgalmas téma. Szia, Kata! Szia, Dávid! Hello! Köszönöm a lehetőséget! Nagyon szívesen. Mi körülbelül olyan 4 éve találkoztunk először a Parlament Hotelben, ahol te housekeepinges lettél, mert hogy előtte nem ott dolgoztál, hanem kint Ausztriában, körülbelül egy 10 évet. Előtte egy teljesen más területen dolgoztál, és amikor átkerültél a Parlament Hotelbe, akkor én nagyon-nagyon jó dolgokat hallottam rólad a szobalányokkal kapcsolatban, és mikor tavaly előtt elkezdted nekem mondani, hogy ez a szolgáltatásotok amúgy van, csak én eddig nem tudtam róla, akkor beszéltük meg, hogy fogunk folyamodni egy ilyen podcastot. Azt mondd meg nekem, légy szíves, hogy 10 évig mi volt a legjobb dolog, amit housekeeping vezetőként Ausztriában megtanultál? Amit kint igazán megtanultam, hogy az osztrákoknál, amit meg lehet a precizitás, a profizmus és a szakmaiság. És mindent az alapoktól kell kezdeni. Tehát akkor tudsz jó vezetővé válni, vagy jó szakemberé, hogyha az alapoktól kezded. Akkor neked megvannak az alapok, tehát 10 év alatt azért bele lehet tanulni. Tehát én is szobalányként kezdtem, tehát egy teljesen idegen terület volt, ugye említetted is, teljesen más csináltam. Azzal a naivitással mentem ki én is, hogy takarítás, hát az otthon is takarítok, hát köszönő viszonyban nincsenek, és ugye szobalányként én is megküzdöttem azzal a nehézséggel, amikkel itt az itthoni szobalányok, tehát ezért nagyon jól tudom, hogy milyen problémákkal küzdenek, akár a szállodák, akár a housekeeping vezetők, akár a szobalányok, és mindent megtanultam szerintem, amit lehetett, de mindig van hova fejlődni. Nekem, és szerintem nem csak nekem, van egy olyan elgondolás itt a Magyarországon a fejekben, hogy Ausztriában jobban csinálják a dolgokat, precízebbek, jobban megy a GDP, stb. Bizonyos részei szerintem teljesen igazak. Nem fogom most megkérdezni, hogy jobbak-e az osztrákok, mint a magyarok. Biztos, hogy ott is vannak nehézségek, biztos, hogy ott is vannak jó dolgok, ugyanúgy, ahogy nálunk is. Akkor, amikor visszajöttél Magyarországra, volt-e olyan különbség, ami neked érezhető volt nem is az, hogy a magyar munkavállalók között, hanem itt a magyar szálloda légkörbe, hogy mennyire volt nehéz, mennyire volt más, mennyire volt könnyű beilleszkedni. Erről mesélsz egy kicsit, hogy mi a kettő között így a különbség, vagy az átállás? Vissza kellett szoknom az itteni viszonyokba, és amire rájöttem, hogy ugye óriási fluktuáció van a szobalányok terén, tehát a szállodáknak az egyik legnagyobb problémája az, hogy nagyon nehéz olyan szobalányokat találni, akik hosszú távon megmaradnak, és ne kelljen minden nap arra bemenniük, hogy hányan nem jöttek be dolgozni. Egy kicsit le is van nézve talán a szobalánymunka, pedig szobalány nélkül egy szálloda sem tud működni. És minél jobb szobalányokkal tud dolgozni, annál jobb eredményeket tud elérni. És nyilván Ausztriában sem vonják kolbászból a kerítést, ott is küzdenek napi problémákkal, csak talán azt gondolom, hogy a gondolkodásmód egy kicsit másabb, másképp közelítik meg, és én nagyon szeretném ezt itthon megváltoztatni, hogy a szobalányokra is másképp nézzünk, és ők is azt az értéket kapják meg, amit a munkájuk ér. Aj, de szépen mondtad, ez nekem nagyon tetszett. Tényleg? Köszönöm. Annál is inkább, amúgy, mert a takarítás az olyan, hogyha rend van és ki van takarítva, akkor minden rendben van, hogy azt tartjuk alapnak, de ha valami koszos, igen, akkor az azonnal probléma. Van, és akkor a vendég jön, kopogtat, nem jó, nem tiszta, nem takarították ki, gondolom, hogy hasonlót tapasztaltál te is. Abszolút, igen. Annyiban segíts nekem, hogy mi most már 14-5 éve housekeeping takarítása és housekeeping vezetéssel is foglalkozol, tehát szobálányoknak a vezetésével, hogy amikor elkezdtétek ezt a szolgáltatást, pontosabban nem is amikor elkezdtétek, hanem amikor nekem mondtad, akkor már ez több éve, azt hiszem 2017 óta ezt a szolgáltatást csináltátok. Most már több mint 150 szobalányotok van országszerte. Így igaz. Hogy tudjátok ezt lemenedzselni, tehát hogy azért ez nem kevés, tehát országszerte 150 lányt karbantartani, és az ő munkájukat ellenőrizni, minőségbiztosítás, stb. Szóval, hogy indulnak el nálatok ezek a lányok, hogy
ennyi szobalányt ki tudtok közvetíteni ennyi helyre, és egyébként elégedettek veletek, mert ha nem lennének elégedettek, akkor nem lenne ennyi ügyfeletek. Ez így igaz, köszönöm. Hát nyilván ugye a kezdeteknél még kevesebb lányal kezdtünk dolgozni, de ezt többen is csináljuk, erre ugye több ember van, aki eleve első körben szűri a lányokat, elküldi, de ami a legfontosabb, hogy nálunk a Parlament Hotelben, ahol én housekeeping menedzserként dolgozom, oda jönnek be első körbe a lányok, ott mérjük fel, hogy egyáltalán alkalmas-e rá, mert mindenkinek más van a fejében a szobalányról, és nem születik senki sem szobalánynak. Szobalánnyá lehet válni. Nagyon jól menedzseljük a kollégáimmal azt, hogy mikor, hol, kit, hova küldünk, milyen elégedettség van, tehát nagyon sokat foglalkozunk a visszajelzésekkel, tartjuk a kapcsolatot a partnereinkkel. Szerintem meg lehet ezt oldani. Nekem nem tudom, talán azért, mert nem okozott még annyira nagy nehézséget. Ha lehet, hogy 500 lány lesz, akkor már nehezebb lesz. Jól értettem azt, hogy akkor nálatok a szolgáltatás az úgy indul, hogy ti választjátok ki ezeket a szobalányokat, bejönnek a Parlament Hotelbe, ott kapnak egy képzést, igen, és akkor utána, a képzés után közvetítődnek ki egy szállodához. Pontosan. Ilyenkor, amikor egy szobalányt kiképzel, ott előfordul, hogy nálad nem felel meg? Előfordul nem is egyszer, de ezen nincs baj, mert én mindig azt mondom, hogy nincs ezzel probléma, ő is azért jön, mert szeretne dolgozni. Nem biztos, hogy tudja, hogy mennyire fizikailag megterhelő ez a munka, vagy hogy pontosan miről szól, nincs ezzel semmi probléma. Megköszönjük, hogy ott járt, ő is megköszöni a lehetőséget, és valószínűleg neki más munkakörben kell dolgoznia, vagy más területen lesz jobb. De ezzel semmi baj nincs, majd jön az, aki el tudja az itteni képességeket sajátítani. Azért érdekes ez a kérdés, mert közben az jutott eszembe, hogy amikor hozzád érkezik egy szobalány, és valamilyen oknál fogva nem tudtok együtt dolgozni, akkor ugye ő megy az útjára, te pedig keresel egy másik kollégát, akivel tudsz együtt dolgozni. Hogy amikor te kiközvetítesz egy szobalányt egy másik szállodába, ott ugyanez az eset előfordulhat. Vagy az, hogy nem csak, hogy nem tudnak vele együtt dolgozni, hanem hogyha elégedettek vele, akkor mi van, hogyha lebetegszik, vagy mi van, hogyha nem jön ki a többi kollégával, vagy nem megfelelően dolgozik. Szóval, hogy ilyenkor te tudsz nekik egy másik kollégát ajánlani, akkor, hogyha nem elégedettek vele, vagy betegség, vagy cseres, stb. Tehát, hogy föl vagytok erre készülve? Fel vagyunk rá készülve, mert egyébként nagyon jól fogalmaztad meg, hogy lehet, hogy én alkalmasnak találom szobalánynak, de ugye nem velem kell feltétlenül szorosan együtt dolgozni. Nagyon fontos, hogy a csapatba is be tudjon illeszkedni, a lányokkal is tudjon együtt dolgozni. Mindig elmondom, hogy nem barátnőknek kell lennünk, de tudnunk kell csapatban dolgozni. És volt is rá példa már, hogy másik hotelba ugye kiközvetítettünk szobalányt, és első nap után nem érezték a kémiát, mert van munkahelyi kémia is szerintem, tehát hogy lehet, hogy ügyesnek találták alapvetően a munkába, de a csapatba való beilleszkedést nem érezték, hogy könnyen fog menni, ezért mondtam, hogy semmi gond nincs ezzel, akkor megyünk tovább, és kiközvetítettük másnap a másik lányt. Másnap már? Már másnap. Ez egyébként szerintem, ami a legnagyobb erősségünk, és szinte mondhatom azt, hogy verhetetlenek vagyunk ebbe, hogy mi azonnal tudunk küldeni másik lányt. Tehát azt mondjuk, én vagyok mondjuk egy szállodai igazgató, és azt mondom, hogy szerdán a Júli átjött hozzám, Júlival dolgoztunk együtt, de nem volt jó. Légy szíves, küldjetek egy másik lányt, akkor ő csütörtökön már a másik lány ott van, és be tud állni munkába, és dolgozik, és tudom tesztelni. Így van, mert eleve úgy keressük a lányokat, hogy nem csak egyet próbálunk, hanem rögtön 2-3, hogy ha nem felel meg az egyik, akkor azonnal tudjunk reagálni, és tudjunk egy másikat küldeni. Vagy ha baleset történik, egészségügyi probléma, családi probléma, akkor a szállodának ebből ez ne okozzon kiesést, hogy nem tudja megoldani a napi takarítását, ezért mindig felkészülünk erre, hogy mi azonnal tudjunk reagálni az ilyen helyzetekre. Tehát igazából jól gondolom-e azt, hogy ha ti közvetítitek ki ezeket a hölgyeket a szállodába, akkor a szállodának nem kell igazából azzal foglalkozni, hogy ő megkeresi, hogy ő betanítja, hogy ő alkalmazásba fölveszi, hogyha nem jó, akkor kivezeti a bérszámfejtés, stb., hanem igazából veletek köt egy szerződést, van ennek egy ilyen számlája, amit befogad a pénzügy, átutalják nektek, és akkor ezért a szolgáltatásért ők megkapják azt a szobalány
hát rossz szó, hogy darabszámot, de azt a személyi számot, ami nekik szükségük van, jól gondolom? Így van, hát egyébként amiért ez nagyon előnyös, mert ugye nagyon költséghatékony a szállodának, tehát nem kell ugye HR-es feladatokat ellátnia, nem kell neki toboroznia, nem kell interjúztatnia, nincsen semmilyen adminisztrációs költsége, ő elmondja, hogy mennyi szobalányra van szüksége az adott időszakban, vagy az adott munkához képest, és mi küldjük a szobalányt, és hogyha neki nem tetszik, akkor is küldünk szobalányt. És konkrét költségekkel tud számolni, mert ugye mondjuk nyilván minden szállodának más az igénye, de mi ehhez is tudunk rugalmasan alkalmazkodni, hogy milyen fizetési konstrukciót, milyen fizetési szituációban gondolják ezt az egészet, mi ahhoz alkalmazkodunk, mi a hónap végén kiállítunk egy számlát, neki csak annyi dolga van, hogy a teljesítési igazolás alapján kifizesse a számlát, és igazándiból hátradőlhet. Milyen konstrukcióban számoltok ez? Személy, vagy napidíj, óradíj? Milyen konstrukcióitok vannak? Ez változó, ahogy említettem is, hogy a szállodának az igényeihez próbálunk alkalmazkodni. Jellemzően, ami a leggyakoribb, hogy óradíjban, vagy szoba takarítás, tehát ahány darab szobát kitakarított a szobalány, annyi per x forint. Vagy hogyha óradíj, akkor ugye 8 órát dolgozik, akkor 8 óraszor annyi, amiben megállapodunk a szállodával. És olyan is van nektek, hogy mondjuk tudja a szálloda, hogy nyáron, mondjuk a nyár az pont nem, de mondjuk szeptember hónapban kevesebben vannak, de mondjuk a karácsonyi időszakban sokkal több szobalány kell, és akkor úgy a kvótát azt ő úgy állítja be, hogy amikor több kell neki, akkor több szobalányt bérel, amikor kevesebb, akkor pedig visszaadja. Pontosan így van. De általában azért ezekre már előre szoktunk gondolkodni, hát ezt a legtöbb housekeeping vezető vagy housekeeping menedzser nagyon jól tudja, hogy melyek azok az időszakok, amikor azért kevesebben, vagy ugye a nyár az, ha miért kell, akkor szabadságok miatt legfőképp, ugye vagy a nyári csúcsszezonban van, hogy több szobalány kell, pontosan emiatt, vagy ugye a karácsonyi időszakban, de mi ezeket a helyzeteket is megoldjuk, és erre már általában szeptember elején elkezdünk készülni. Tök jó. Tegyük föl, hogy mondjuk van egy szállodaigazgató, aki nem elégedett valamivel, vagy egyeztetni akar, akkor kit hív? Van-e nektek ügyfélszolgálatotok, vagy ilyenkor kivel tartja a kapcsolatot? Akkor is elsősorban velem, vagy a Pauzon Kft-vel, akivel ugye szoros együttműködésben dolgozunk, az ügyvezető igazgatónkat, Nagy Andrást. Tehát igazából te képzed ki a szobalányokat, te közvetíted ki, hogyha valamilyen nehézség, egyeztetés, elégedetlenség van, akkor téged hívnak, és te kezeled a szobalányokat, tehát hogy egy személyben ezt te így lekezeled, nem menedzseled. Így van. Én megemelem a kalapom, szerintem ez itt teljesen rendben van. Nagyon fontosnak tartom, mert szerintem a szállodaigazgatók is, a housekeeping menedzserek is, akár szobalányok is, fontos a személyes kapcsolat. Mert ha kialakult a személyes kapcsolat és a bizalom, és tudja mondjuk a szállodaigazgató, hogy bármilyen dologgal fordulhat hozzá, te meg fogod azt oldani, akkor sokkal jobb, ha ez egy kézben van, mint hogyha 3-4 emberen keresztül kellene neki megoldani az adott problémáját. Tudja, hogy jó, oké, ez a gondom, akkor felhívom a Katát, és tudom, hogy meg fogja oldani. Ezt én imádnám. Oké, tegyük föl, hogy mondjuk én egy szállodaigazgató vagyok, és azt mondom, hogy a Katával dolgozom együtt már egy ideje, mondjuk 1 vagy 2 szobalányom van, és azok a szobalányok, akik tőle jönnek, azok jobban dolgoznak, mint azok a szobalányok, akikkel én dolgozom, de valamiért úgy nem akarom megmondani a rendszert, hogy már kialakult a csapat, de érzem, hogy mondjuk egy 5-10-20%-nyi hatékonyság még bennük van, hogy tudjanak mondjuk akár napi 1-jel több szobát csinálni, vagy tisztábban, vagy jobban odafigyelve. Van erre nektek szolgáltatásotok, mondjuk, ez csak nekem eszembe jutott, hogy kiképezd azokat a szobalányokat annál a szállodánál, ahova te közvetítettél már, de nem azokat a szobalányokat, akiket te közvetítettél, hanem a többieket is. Készítettem egy ilyen kis 30 oldalas PDF formátumú kis kézikönyvet a szobalányoknak, amit ugye nem csak a mi szobalányaink, hanem a szálloda saját dolgozói is tudnak hasznosítani, illetve tervezünk egy ilyen videós oktatós tananyagot, illetve akár egy egynapos oktatás keresztül kimegyünk személyesen, az ő szobalányaikat is ugyanúgy tudjuk képezni, tehát semmi akadálya nincs, nem kell feltétlenül a mi lányainkat alkalmaznia, ha ő azt gondolja, hogy szeretné az ő lányait is fejleszteni, mert látja, hogy még van hova is, tudnának eredményesebbek lenni, akkor mi ezt is meg tudjuk oldani. Ezek a szobalányok, akiket te közvetítesz, ezek Indonéziából származó kollégák, vagy Indiából, mert mostanában azért teszem fel ezt a kérdést, mert jellemző, hogy nagyon sok hasonló cég van, akik nyelvtudás nélkül olyan
külső országból származó kollégákat hoznak be Magyarországra, akiknek más a kulturális háttere, más a nyelvi háttere, a kommunikáció az kicsit nehézkesebben szokott működni, és most finoman fogalmaztam a nehézkesebben. Igen. Szóval, hogy ezek a szobalányok, akiket ti kiközvetítetek, ők Magyarországról származnak, Indonéziából, szóval, hogy honnan valók ők? Elsősorban kárpátaljai magyarokat, illetve Ukrajnából utazó lányokat foglalkoztatunk, illetve magyar lányokat is. Nyilván vannak nyelvi nehézségek, a kárpátaljai magyarok azért sokan tudnak magyarul, angolul, de ma már ugye a mai világban a Google Translate mindent meg lehet vele oldani, meg segítik is egymást. Némi orosz tudásom még nekem is akad, azt néha előkaparom, de mi nem nagyon akarunk az ázsiai dolgozók felé nyitni, és nem azért, mert bármilyen személyes problémánk lenne velük, hanem azért az a tapasztalat, hogy ők tehát elég gyorsan el szoktak menni. Tehát, hogy nagyon jól dolgoznak, nagyon ügyesek, nagyon gyorsak, hatékonyak, de nagyon pillanatok alatt tudnak elmenni egy másik helyre. Tehát lehet, hogy reggel arra mész be, ahogy sincsenek. Hát ez nem annyira jó, és hogy... ez nem annyira jó. Nem azt mondom, hogy nálunk nem fordult még olyan elő, hogy valaki annak ellenére, hogy úgy volt, hogy jön dolgozni, nem jött be, mert ez sajnos emberi tényezőkön múlik, amit nem biztos, hogy tudunk befolyásolni, de mi első körben ukrán lányokat foglalkoztatunk. Oké. Mondjuk megnézem ezt a podcastot, és akkor azt mondom, hogy jó, engem ez érdekel, tegyük föl, hogy mondjuk ma van csütörtök, akkor én péntekre már tudok kapni tőled egy szobalányt. Azért kérdezem ennyire sarkosan, hogy körülbelül mennyi ideig tart ez a folyamat? Van olyan eset, amikor meg tudjuk már oldani, hogy másnapra, de a korrektség és a tisztesség nevében ilyenkor inkább az hétfői napot szoktuk felajánlani. De ha nagyon-nagyon vészhelyzetben van a szálloda, akkor megoldjuk, mert volt már erre példa. Tehát azt akarod nekem mondani, hogy mondjuk ma van csütörtök, tehát 4 nap múlvára ott van a lány és dolgozik. Uh-huh. Így van. De ha kell, akkor másnapra ez SOS. Akkor átszervezem a saját jelenleg dolgozó lányaimat, megnézzük a szállodákban, ahol dolgoznak, hogy kinek hogy van szabad napja, vagy kit tudunk éppen kivenni, és akkor rögtön azonnal már egy tapasztalt gyakorlott szobalányt küldünk, hogy addig is meg legyen oldva a szálloda problémája, és akkor hétfőn meg fog menni az új lány, aki már majd ott betanul, és ami gyakorlott, tapasztalt, régóta foglalkoztatott lányunk visszamegy az eredeti helyére. Én nem hallottam még Magyarországon olyan szolgáltatást, ami egy nap alatt teljesíti azt, hogy egy kiválasztott, kiképzett, housekeepingben szocializálódott, szállodai takarításra tökéletesen alkalmas szobalányt tudjon adni egy nap alatt, úgy, hogy még garanciát is vállaltak, hogyha nem jó, akkor tudjátok cserélni. Így van. Én ezt megvettem. Én azt gondolom, hogy ezzel tudunk igazán tényleg kitűnni a versenytársak közül. Nem tudom nyilván, hogy a többiek hogy reagálnak adott helyzetben, nem is az én feladatom, hogy ezt tudjam. Mi arra törekszünk, hogy minél gyorsabban meg tudjuk oldani a szálloda problémát, hiszen ez nagyon jól tudjuk, hogy ha nincs megfelelő mennyiségű szobalány, vagy még a létszám meg is van, de nem tudják pontosan, hogy mit kell végezni, akkor nem tudja azt az eredményt produkálni a szálloda. Lehet, hogy rengeteg vendégpanasz érkezik, nagyon sok vendégvisszajelzés, negatív kommentek, amik ugye befolyásolják a pozitív megítélését a szállodának. Tehát az önmagában elég, hogy szobalány létszámban megvan, mert mindig azt mondtam, hogy az kevés, hogy tehát csak egyel többen vagyunk, de egyébként a munkának sem eredménye, sem hatása nincs. És visszakanyarodok igazából az elejére a beszélgetésünknek, amikor azt mondtad, hogy te 10 évig dolgoztál Ausztriában, 4 éve dolgozol itthon, mint housekeeping vezető, és egyébként a szolgáltatás, hogy szobalányokat közvetítsetek ki, az 2017 óta már megy a Pauzon Kft. Részéről, ami nekem azért lenne megnyugtató, hogyha én ezt a szolgáltatást igénybe akarnám venni, mert hogy egy olyan ember, aki ebben képben van, tapasztalt, szobalányként is dolgozott, és housekeeping vezetőként dolgozik 10x éve, ő tanítja be a szobalányokat, ő közvetíti ki, ő vállalja a garanciát, hogy ez rendben lesz, és ha nem jó, akkor őt lehet hívni, hogy léci cseréljetek, vagy oldjuk meg ezt és ezt a problémát. Ez nekem borzasztóan hitelessé teszi. Úgyhogy egyébként, amikor ezt a podcastot kitaláltuk, akkor nekem már volt nem véletlenül jött ez az érzés, hogy volt egy ilyen megelőlegezett bizalmam, hogy már akkor is tudtam, hogy te egyébként jól dolgozol. Egy csomó jó dolgot hallottam rólad, de ez a szolgáltatás igazából
ez alatt a podcast alatt állt össze nekem teljesen, hogy ezeket a kérdéseket föltettem neked, és csak erről beszélgettünk, mert amúgy a hétköznapi munkavégzésben másokról is szoktunk beszélgetni. Úgyhogy az utolsó kérdésem, vagy az utolsó előtti kérdésem, hogy abban az esetben, hogyha egy szállodaigazgató azt mondja, hogy na, engem ez a szolgáltatás érdekel, vagy akár egy housekeepinges is, mert hogy egyszerűen nem tud, nincs annyi ember, ő neki kell fölvennie, már tele van a hócipője azzal, hogy a 82. lány jön és még mindig nem jó, akkor hol tudnak titeket elérni? Tehát mi az a platform, amin keresztül meg tudnak titeket találni? Nagyon szuper, mert sikerült most már bő egy hónapja beüzemelni a weboldalunkat, az elithousekeeping.hu a weboldalunk címe. Ott minden információ fent van, ott kapcsolat információk is fent vannak, telefonszám, e-mail cím, tehát személyesen nálam tudnak jelentkezni, hozzám jut el minden érdeklődés. Igazából akkor csak annyi a dolguk, hogy fölmennek az elithousekeeping.hu oldalra. elithousekeeping.hu oldalra, ott a kapcsolati oldalon írnak neked egy e-mailt, vagy felhívnak telefonon, és te onnan kezdve intézed. Akkor egyeztetünk egy időpontot, kimegyek személyesen, megbeszéljük, hogy pontosan mik az igények, és azt szerint fogjuk a szobalányt, vagy szobalányokat, mennyire van igény, kiküldeni. Megütötte a fülemet egy pillanatra az, hogy nektek egy hónappal ezelőttig nem is volt weboldalatok? És így tudtatok növekedni ennyi ügyfélnél? Igen, de jó, azért ezt hozzá tartozik, hogy én nyár elején gondoltam az értékesítési vőnámat is előhúzom, és személyesen elmentem, felkerestem szállodák housekeeping menedzsereit, és bemutattam a cégünket, hogy mivel foglalkozunk, és ebből születtek egyrészt plusz szállodáink, ahova be tudtunk kerülni, illetve hát ugye a régi kapcsolataink révén, de most, hogy ezt elkezdtük a weboldalon is, és a Facebook oldalunkon is hirdetni, illetve a nagy közönség számára nyilvánvalóvá tenni, hogy vagyunk, ezért ebbe is nagyon bízunk, és nagyon komoly érdeklődések vannak. Nagyon szuper. Katalin, nagyon szépen köszönöm. Én nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Hogyha szeretnétek az elithousekeeping.hu oldalról szobalányokat kapni, igazából egy napon belül, akkor keresétek fel a Vencel Katályékat, mert szerintem ez egy nagyon értékes szolgáltatás, és nagyon meg lesztek velük elégedve. Én már évek óta dolgozom velük együtt, és bár igaz, hogy másik oldalról, mint beszállító, de én is meg vagyok velük elégedve, és a kapcsolat, a tartásokat a részéről szerintem nagyon-nagyon jó. Úgyhogy remélem, hogy ő is majd hasonló dolgokat mond el rólam egy másik videóban, vagy egy másik podcastban, úgyhogy elithousekeeping.hu, keresétek fel őket a szobalányi szolgáltatással kapcsolatban.